Ahhoz, hogy jogosult legyél a korai nyugdíjra, rendelkezned kell egy teljes 35 éves járulékfizetési időszakkal. Ezen az időtartamon felül, ha csak legfeljebb egy évvel több a járulékfizetési időtartamod, azaz 36 évnél több van a 35 év felett, akkor a normál nyugdíjadból havi 0,4%-os levonást alkalmaznak. Ha 1 és 2 év közötti hiányod van, akkor 0,35%-os büntetést kapsz. Ha 2 és 3 év közötti hiányod van, a teljes járulékszolgálati időn felül, akkor 0,3%-os büntetést kapsz minden hónap után. És így tovább, tehát 5 évig minden 0,05%-kal minden év után, mondjuk így a hiányzó 40 évből, ami büntetés nélkül lenne, mivel 40 éves kortól felfelé, bármilyen teljes járulékfizetési időtartam esetén. És ha a nyugdíjas 60 éves teljes nyugdíjat kap, amelyet nem érint, nem csökkent. Ezek a büntetések, amelyeket a törvény előír, gyakorlati tanácsokért kérjük, forduljon ügyvédjéhez. Ez a videó tájékoztató és oktató célú.